Na hát, sziasztok srácok! Ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogok. Igazából ezen az a kampuson nem sztút. Mentem, nézzétek meg, hogy pusholom. Biztos lesznek érdekes jelenetek benne. Wifi problémák azok lesznek. Nézd meg! Igen, Kit Kenji, oké, halott vagyok. Nézzük. Szevasz Kenjo. Kenji. Mondtam, wifi problémák nagyon lesznek. Mortis. Meg még egy Stu. Na takarodj. Kenjit meg kéne ölni. Takarodj. Jó. Azaz. És jó. De mi? Ez a majom szájú. Jó, rang 4, ez még jó. De nyilván nem lehetett volna jobb is, hogyha nem az, hogy megölöm az izét, a Kenjit eltessek, az meg ezt megkúr. Ott van már, ott viccek az új karakter. Az a medencébe húgyozó karakter. Most megpróbálom megölni. Megpróbáljuk megölni. És megölnek. Látod, ilyen wifi problémákkal 9. hely. Nagyon szar. Gyerünk. Megint itt az új karakter. Elég sok mindenkinek megvan már az új karakter, nekem nincs. Nem bánom. Kipróbáltam, nekem nem tetszik annyira. Amúgy írjátok le kommentbe, hogy mit gondoltok a buffikról. Szerintem azért van néhány karakter, ami OP, de azért szerintem vannak elég nubok is. Jó, ezt most megöljük, jó, oké. Jó, léci, ne halljak meg. Nyomunk egy ilyet. Gyere, Mikó, persze 10.000 HP-dal ugorjál rám, azt tököljek meg. Őt most megöljük. Azaz. Ide picit bekempelünk. Gyere. Jó, félsz? Ne pörögjél, mert nem vagy streamer kutya. Na guys. Gyere, Mikó, ugorj rám. Hú, de szeretlek. Hú, de nagyon szeretlek. Hú, de nagyon szeretem magamat, hogy ilyen fogyatékos vagyok. Jó, 6 kupa, az meg jó. Na, nézzük még, mit tudunk akkor tenni. Gyerünk. Azaz, 1000 HP-val megdöglik a Spike. És 2 kolt és 3 kolt. Agyám, úristen. Mi a retkes patkány? Rang 7. Picsa regét vert szét. Ez lesz az új mandónkánk. Rang 7. Picsa végét vert szét.
Igen, internet probléma miatt még 10-ként nulla Power Cube-ra rá támadunk egy pálmere. Nyilván már fogyatékos hülyék vagyunk. Internet problémákkal mindenkire rá kell támadni. A legjobb tanács. Azaz húzd el magad. Nekem már ne legyen vele problémám. Ugráljál, mint egy majom. Gyere te majom, szállj, csicska. Az problémádat. Ez fájt. Nulla Power Cube-on van. Jó. Ez egy jó helyezés is lehet. Jó, oké, ez meg már még jobb. Bam, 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 bam. Jó, hát a harmadik az jó. A harmadik az jó. Nem lose. Nem lose. Not lose, not lose, not lose, not lose. Not lose. Na, játszhatunk tovább. Nézzük. Magically. Mármint semmi. Ha akartok Fortnite-os, vagy Need for Speed-es, vagy GTA-s videót, akkor írjátok meg kommentbe, hogy melyiket szeretnétek, vagy akár Robloxosat, vagy még több Brawl Stars-osat, mert én elkészítem nektek. Dögölje bele a rákba, Róza. 8. hely, úristenem! Úristen, ott akit, Edgar, Kit, még egy Edgar. Itt jók leszünk, és mellettem nyilván egy Edgar. Gyere. Én meg elveszek. Jó, ez az Edgar egy nagy büdös sors. Mekkora az ütése, jó. Most nem leszünk hülyék, mint az előző körben, és szedünk Power Cube-ot. Így, ezt benyeljük. Azt a kitet ott le kéne szedni, de rám nyilván jönnek, nyilván, az meg dögöljön bele a rákba. Úristen, az egy nagyon lassú lesz, de 267! Na, igen, miután lenyugodtunk, azután megint felbasszuk magunkat, mert nyilván itt az Edgar, de jön az új kar is. Meg ott van már Gigi, akarom mondani Gigi. Oh no, bro. Hell no. A testvérem. Az megdöglött szépen, mondhatom, szép alá. Menj már te. Egérrágó. Tesó, haló. Nincs annyi pénzed, hogy te engem legyőzzél, és mehetsz is innen anélkül is a rákba. Menj már, mondom, szájú. Azaz megölik az Edgart, és nyilván no skin-es sem tud megölni engem. Igen, Mortis is beletessel a izébe, tűzbe. Igen, 4. hely már lehetünk, az tök jó. Csak nem leszünk 4. hely, mert top 3-ban benne leszünk nyilván. Top 2-ben már nem. Meg lesz a retkes Bó. Igen. Vagy inkább a Mr. P, de ez sem állít meg minket. Oké. Mert tovább, tovább. Nézzük, mit tudunk alkotni. Egyelőre semmit. Ez nagyon jó. Ez így egy nagyon jó videó, hogy senkit nem tudunk megölni. Megyünk, és itt van az majom. Az állatkertből jött.
hogy csókolnám meg a száját. Azaz, öljétek meg egymást, bam. Inkább megállni így őt, igen. Ezt megtakarodhatna innen elna és ló francba. Hát ez egy hülye gyerek. Igen. Ezt is mindjárt megöljük. Vagy inkább ő engem. Internet problémát mindjárt megverem. Igen. De már mióta közben a meccs elejé óta. Dragaut is én öltem meg neki, hát akkor most ő segít nekem, hogy én megölöm őt. Gyere már ide! Jó, üsd le, Bibi, üsd le! A sniper kutya. Oké, a Bibit megöljük mi, mert sejtett. És hát az jó, hogy sejtett, de azért megkapja ő is a jutalmát. Mit nem mondhatnék? Egy top 2-t, azt elfogadnék. Egy Dynamite. Áú! Na mindegy, második hely. Eddig ez a legjobb a videóban. Meg ez az első, második hely. Megyünk még egy kört. Aztán megnézzük, hogy mennyi kupát kapunk. Szerintem kapunk vagy 30-at. Nem tudom. Biztos, hogy 20-nál többet kapok. Annyit tudok. Biztos, hogy 20-nál többet. Gyere te majom. Milyen internet problémák? Én itt meg fogok tökleni. Áú. És szia, bye. De mi? Jó. És nem tudok kilépni. Ez nagyon jó. Lépjél már ki. Végre. Jó, csak egyet vont le. Az jó. Mennyit kapunk? 38 kupa! Vámosz! És írjátok le, hogy szerintetek mi legyen a csatorna neve. Én már kitaláltam egy párat, de azért is írjátok le, hogy mit szeretnétek. Aztán most átmegyünk. Jaj, kiegyszetelek, azt akartam ezt. Ide. Melyik a legnagyobb akkomra? Most a kicsi akkom. És menjünk erre a nagyokra. És keresünk magunknak egy klubot. Írjátok jó klubot. Például ebben próbáljuk meg bemenni. Ebben 30-an vannak. Ebben is 30-an vannak. Ebbe. Ami alsóba. Valami olyat adjál már, amiben nincsenek meg 30-an. Próbáljunk valamit ebbe. Jó, vagyunk sajnálva. Jó, ebbe legalább játszanak. Játszanak, azaz. Ebbe játszanak. És annyi van bent. Hát az jó. És 38 Jó, oké, jó. Én most betrénoltam, nekem az így most jó, és Kinder Bueno. Na és ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, iratkozz fel, és lájkolj, kommentelj minden jó dolgot, és én távoznék is. Szevasztok, cső, pujárók. Na végre.